Sziasztok! Mercedesből sosem elég. Már kicsit poros a verda, mert dolgozunk rajta, de bemutatom, honnan kell nyernünk. Az autó tulajdonos a szeme fénye. Polírozni fogjuk, és kerámia bevonatot telepítünk. Úgy érzem, feladatunk lesz rajta. Hát, ez az autó hátulról is szép. Ez egy Edition One felszereltség. Itt az ajtó, ott meg én. Látom. Meg látjátok, azért lesz honnan meghozni ezt a győzelmet. Az évjáratot nem tudom, de majd mindjárt megnézzük az egyik ablakon. Hát ez nem pár hónap alatt szerezte ezeket a karcolásokat. Na, ha jól látom, 2015. A beltéren is fogunk dolgozni. Colorlock nem fog unatkozni. Bőrtisztítás, bőrápolás, impregnálás. Igazából egy belső kozmetika. Van feladat itt is. Szeretjük a kihívásokat. Még egy kicsit ízlelgetem, mennyi munka is lesz vele. A következő videóval részeredménnyel jövünk. Addig is sziasztok!